Sziasztok! Én Renátó vagyok, és a mai videóban a Nuki okos zárrendszeréről lesz szó, ami szerintem az egyik legjobb zárokosító megoldás a piacon, és baromi hasznos, hogyha például lakást adsz ki, például Airbnb-n, vagy csak simán okos otthon mániás vagy, és kulcs nélkül nyitnád a lakásod. Ráadásul ezek Magyarországon készülnek, és gyakorlatilag szerelésmentesen, pofon egyszerűen üzembe helyezhetők. Mutatom is, hogy mit kell róluk tudni, és miért imádom a Nukit Airbnb lakáskiadóként. Kezdjünk! Hozzám 3 termék jött, egy univerzális cilinderzár, egy 4. generációs Smart Lock Pro és egy 2. generációs Keypad. A fő lényeg az maga ez a készülék, ami gyakorlatilag nyitja és zárja az ajtót. Itt jelzi a doboz, hogy integrálva van a Wi-Fi, így neki nem kell külön hub az online használathoz. Ez az egyik különbség a Pro és a sima modell között. A doboz oldala mutatja, hogy kompatibilis minden rendszerrel, App Store-ban, Google Play Store-ban és App Gallery-ben is megtalálható a Nuki applikációja. Ja, és a 4. generációnál már van Matter okos otthon szabványtámogatás is. A hátoldalon látjuk, hogy az AV-teszteket teljesítette, ez egy IT biztonsággal foglalkozó független szervezet, így a Nuki zárak biztonságosak. Ez mindig felszokott merülni, mint felhasználói para, de teljesen biztonságosak, nincs könnyebb dolga a betörőnek, mint egy sima zárnál. Ami itt még érdekes, hogy láthatjuk, hogy magyar gyártmányú a termék, ami igencsak jó érzés. A dobozban legfelül egy felhasználói kézikönyvet és egy Matter kódkártyát találunk. A kézikönyv baromi egyszerűen, érthetően rajzokkal bemutatja, hogy kell felszerelni az eszközt az ajtóra. Annyira szinten biztos, hogy még azt is jelzi, hogy ha töltenéd az árat, akkor a kábelt ne az ajtónyitás oldalán vezesd el, ugye, hogy ki tud nyitni az ajtót, hogyha esetleg ez valakinek nem volna logikus. A kis dobozban 2 rögzítőlap van, hogy melyiket kell használnod, attól függ, hogy milyen az árad. Ha a zár belső fele nem lóg ki legalább 3 mm-t, akkor a ragasztós megoldás kell, ha viszont kilóg, akkor ez az imbus kulcsos módszer fog kelleni, nálam utóbbi a nyerő. Egyébként mielőtt megvásárolnád a Nuki zárat, a honlapjukon van egy nagyon jó felület, ahol végig kérdez, hogy milyen ajtód van, milyen formájú a zár benne, milyen a kulcsod, stb. És pár lépésen végigvezetve jelzi neked, hogy az ajtód kompatibilis-e a Nukival, de egyébként az esetek legnagyobb részében az lesz szinte bármilyen ajtóval és zárral. Na de vissza az unboxingra, a doboz másik oldalán maga a fő készüléket látjuk, minőségi műanyag és alukeveréke. Ide hátra fog belemenni a kulcs, és itt fogja forgatni a zárat. Alul a kis gombbal kihúzható az aksipak. Ez USB-C-ről tölthető, és mindkét oldalán van USB-C portja. Ezzel legalább fél év üzemidőt ígérnek egy töltéssel, de egyébként állandóan is áramforrásra kapcsolható, akár powerbankről, akár hálózatról. A dobozban van még egy papírka, ami arra hívja fel a figyelmet, hogy használat előtt tölts fel teljesen, illetve van egy kis imbus kulcs, ami ugye a rögzítőlap felrögzítéséhez kell, valamint egy USB-A-tól USB-C kábel. Opcionálisan megvásárolható egy Keypad is hozzá, mellyel belépési kóddal vagy új lenyomattal lehet nyitni a zárat, ez Bluetooth-on keresztül kapcsolódik össze a zárral. Nos, itt is azt láthatjuk, hogy magyar termékről van szó. Kibontás után itt is a szerelési útmutató fogad, pofon egyszerű a történet, a hátlap felfúrható, vagy akár a rajta levő 3M ragasztóval is rögzíthető a falra. Pofon egyszerű az egész, és elemekkel működik, melyekkel körülbelül 12 hónap üzemidőt ígérnek. A harmadik termék érdekes, egy univerzális cilinderzár szett. Ez egy elég komoly darab, legmagasabb biztonsági osztályba tartozó 3 csillagos SKG minősítéssel rendelkező moduláris zár különféle ajtótípusokhoz. 5 kulcs jár hozzá, ezek csak kódkártya segítségével másolhatók. Van egy kis kézikönyvpapír, ami mutatja, hogy milyen méretekben szerelhető be a zár, a modulok hogyan vehetők ki belőle, vagy hogyan adható hozzá még több. A csomagban vannak ehhez szükséges toldó elemek is, csavarok, valamint imbus kulcs is. Erre a zárra igazából akkor van szükséged, hogyha olyan a zárad, ami nem rendelkezik vésznyitás funkcióval, azaz nem tudod kívülről nyitni, hogyha bent van a kulcs. Márpedig ugye a Nukinál bent van egy kulcs belülről, így ez egy plusz biztonsági funkció arra az esetre, hogyha esetleg lemerülne az eszköz. Mert hogyha lemerül, olyankor nem tudod kívülről kinyitni kulccsal,
akkor megszívtad. Nos, ez a zár, ez például erre kínál megoldást. Nekem alapból vésznyitós a záram, szóval erre nincs szükségem, csak érdekességképpen mutattam, hogy van ilyen termékük is. Nos, mutatom, hogy milyen egyszerű a beszerelés, mivel az én záram egy kicsit kiáll az ajtóból, az A jelű hátlap kell, ezt ide bepattintom. Imbusz kulccsal ráhúzom, belerakom a kulcsot, és rápattintom a szerkezetet, és kész, igazából ennyi az egész. A Keepad 2-t pedig csak simán felragasztottam az ajtókeretre, és kész is. Innentől már csak a Nuki mobilapp kell, amivel végig kell menni pár lépésen a beállításhoz. Először ki kell választani, hogy Smart Lockról van szó, megkérdezi, hogy fel van-e már szerelve, van némi adatvédelmi tájékoztató, majd meg kell adni a neved, majd 5 másodpercig nyomni kell rajta a kör alakú gombot a záron, így a Bluetooth segítségével meg is fogja találni. Egy pár perces frissítés után jöhet a további beállítás, például nevet kell neki adni, majd utána végigvezet a feladatokon, például adhatsz neki lokációengedélyt, hogyha használod a geolokációs nyitás funkciót, majd megkérdezi, hogy milyen fajta kilincsed van, nekem felhúzós, majd ennek alapján további teendőket ad. Utána egy biztonsági kódot kell neki megadni, amivel csak te férhetsz hozzá a zárhoz appon keresztül, mint admin. Utána mondja, hogy az ajtó legyen becsukva, de ne legyen bezárva. Ezután megcsinálja a kalibrációt, bezárja, majd kinyitja a zárad, és kész. Innentől már csak további beállítási lehetőségek vannak, például kérhetsz értesítéseket az appra, megkérdezi, hogy lakás vagy irodai felhasználás lesz-e, illetve felajánl egyéb funkciókat, például felhasználó meghívást, wifi aktiválást, ajtónyitás érzékelő aktiválást, matter aktiválást, vagy van demo mód is, illetve Nuki Klub csatlakozás és extra garancia feliratkozás lehetőség. Ezeket egyébként később is el lehet végezni. Innentől kezdve ennyi a történet. Gombnyomásra nyílik vagy záródik a zár. A Keepad hozzáadása ennél is egyszerűbb, az appban található Smart Lockon belül van a Keepad hozzáadása lehetőség, hosszan kell nyomni a Keepaden a visszagombot 5 másodpercig, ekkor párosítás módba lép, és egy pillanat alatt megtalálja a zárat, és már csak egy kódot kér majd, amivel nyitni lehet, és ennyi. A működés gyakorlatilag a következő. Mobil appról is tudod nyitni, zárni az ajtót, de akár az is beállítható, hogy ha a közelébe érsz, magától nyissa vagy zárja, ha lelépsz. WatchOS-en és Wear OS-en is van Nuki app, így még okos óráról is nyithatók, zárhatók, vagy akár távvezérléssel, mivel integrálható Apple Home-ba, Google Home-ba, Samsung SmartThings-el is megy, és hamarosan lesz Alexa támogatás is, meg ugye a Keepad. Ott meg beállíthatsz kódokat, vagy akár új lenyomatot, melyen nyitható a zár, de manuálisan is vezérelhető belülről, a gomb megnyomásával, vagy akár eltekerheted te is a zár részét a motor helyett. Belülről egyébként ilyenkor visszajelez a LED segítségével, hogy a zár épp nyitva vagy zárva van. Természetesen bármit tud logolni is, és értesítéseket is tud küldeni, hogyha akarod, például, hogyha nyitva maradt az ajtó. Tehát az egész annyira egyszerű, és mégis nagyszerű, de tényleg. Nézzük meg még az appot, hogy miket tud. Ami érdekes, hogy van egy optimalizált nyitásbeállítás, ez kevesebb áramot fogyaszt, így tovább bírja majd az aksi. Én kipróbáltam a csökkentett zárási távolságot, és így is tökéletesen nyit és zár. A beépített Wi-Fi-t is innen lehet kezelni, hogy távolról is nyitható, zárható legyen, vagy meg lehessen adni új kódot a Keepadnek, ugye ez elég hasznos Airbnb esetén. Az appból is elérhető az aksi állapota. Beállítható, hogy a rajta levő gomb 1 vagy 2 nyomásra mit csináljon, valamint milyen fényesen világítson a LED. A szolgáltatásoknál be lehet kapcsolni a Smart Hostingot, de erről majd később, illetve az extra garanciát. Van éjjeli mód, ami éjszaka automatikusan bezárja az ajtókat és energiatakarékos módba lép éjjel. Vannak időzítők is, amivel automatizálható a zár nyitása és zárása. Van automatikus zárás lehetőség, hogy X idő után automatikusan bezáródjon, hogyha nem zártad be magadtól. A Smart Home fülön pedig az okos otthon integrációk kezdhetők meg. Valamint, ha vannak további kiegészítőit, például ajtónyitás érzékelő vagy Nuki Bridge, azokat itt lehetne hozzáadni. A naplózás is elérhető az appból, valamint ellenőrizhető a kapcsolati állapot is. Felhasználókat is lehet hozzáadni és meghívni őket a zárathoz, hogy ők is kezelhessék, persze a megfelelő jogosultságok is beállíthatók nekik. A Keepad beállításaiban pedig látható a Keepad töltöttsége is,
itt is vannak naplók, valamint meg lehet változtatni benne a biztonsági kódot is. Letiltható az is, hogy nyitni lehessen vele az ajtót, illetve az is megadható, hogy mit csináljon, hogyha megadod a nyitókódot, vagy az ujjlenyomatod. Valamint az is beállítható, hogy a visszagomb megnyomásával kívülről bezárhassd az ajtót. Lehet idősávot is megadni egy kódhoz, például, hogyha Airbnb vendéget hétfő 15 órától fogadsz, és 10 órakor el kell hagynia a lakást, megoldható az adott kódhoz egy ilyen időbeállítás, és hétfő 15 óra előtt, vagy kedd 10 óra után nem fogja tudni kinyitni vele a zárat. És itt is van egy LED fényerő beállítás, mely szintén szabályozható, akár csak a zárnál. Nos, ilyen beállítások érhetők el a zárnál és a Keepadnél. A Nukinak egyébként tényleg óriási kínálata van, hogyha megnézitek a honlapjukat. Eleve ezekből az eszközökből is vannak különféle variációk, vannak olcsóbb modellek, amik valamivel kevesebbet tudnak, például nincsen Wi-Fi, csak Bluetooth, vagy hub kell mellé, de a Nuki készít szenzorokat is, sőt még komplett biztonsági ajtót is beépített Nuki zárral. Itthon az iPhone-nál érhető el a legnagyobb kínálat Nuki termékekből, betettem a linküket a leírásba. A Nukinak ráadásul a termékeken kívül vannak szolgáltatásai is, amiből az egyik Airbnb-ző felhasználóknak igencsak hasznos lehet. A Nuki Smart Hosting szolgáltatás, amit korábban említettem a beállításoknál. Ez kompatibilis például az Airbnb-vel, és évi 69 eurótól kezdődően gyakorlatilag összekapcsolja a zárad az Airbnb-s lakáskiadás profiloddal, és amikor bejön egy foglalás, az Airbnb összekapcsolás az automatikusan beállít a záradhoz egy belépési kódot a vendégednek, arra az időszakra, amire foglalta a lakást. Ilyenkor az Airbnb automatikusan megküldi a vendégnek a saját személyre szabott belépési kódját, és neked lakáskiadóként tényleg semmivel sem kell foglalkozni, minden automatikusan működik. Amikor pedig a foglalása lejárt, és el kell hagynia a lakást, a kód is automatikusan deaktiválásra kerül. Ugye enélkül neked kell minden egyes vendégnek egyedi kódot adni az appból, ahogy ugye már korábban mutattam, és elküldeni nekik manuálisan. Ez a szolgáltatás ezt automatizálja, hogyha mondjuk több lakásod van, akkor igencsak sok időt meg tud neked spórolni. Nagyjából ennyit kell tudni a Nuki zárakról. 3 pontban összefoglalva. Egyszerű a beszerelés, kényelmes és okos az üzemeltetés, valamint teljesen biztonságos és megbízható, ráadásul itthon szerelik össze. Én otthonra is el tudok képzelni ilyen kulcs nélküli megoldást, de tényleg szerintem a legjobban lakáskiadóknak éri meg, mert pofon egyszerűen bejut az ügyfél, és te pedig otthonról is nyomon tudod követni a folyamatokat. Például látod, hogyha az ügyfél lelépett, és mondjuk nem zárta be az ajtót, stb. Hogyha okos zárban gondolkozol, mindenképpen ajánlom figyelmetbe a Nukit, nekem nagyon beváltak. Ti mit gondoltok róluk? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést nagyon szépen köszönöm, hogyha tetszett és hasznos volt a videó, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tech tartalmakra. Köszönöm még egyszer, sziasztok!